Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit Kambodzsából. Tegnap érkeztem meg ide, most pedig Angkor Wathoz tartok. Wat khmer és thai nyelven is templomot jelent. Ez egy 13. századbeli város, egy hatalmas templom komplexummal ötvözve. Úgyhogy ez Kambodzsa leghíresebb látványossága. Több mint 1 millió turista látogat ide évente. Úgyhogy igazából főleg emiatt jöttem én is Kambodzsába. Ez az Angkor Wat, ez Siem Reaphoz közel van, ami olyan 8 kilométerre fekvő város. Hát nagyon turistás, talán kicsit szétnéztem, és ilyen nagyon csili-vili, karácsonyi díszítésű, turista csalogató dolgok voltak. És hát igen, eléggé rá vannak specializálódva a turistákat átverni, úgyhogy szinte mindenki dollárba fizet, pedig a helyi kambodzsai riel is használható, viszont jobban szeretik a turistákat dollárban úgymond kicsit lehúzni, mert hogy így ők úgy számolják át a helyi pénzt dollárra, ahogy éppen ők szeretnék. Ahogy látjátok közben itt igen, eléggé karikás a szemem, mert nagyon, már megint hatalmas pörgés, úgyhogy hát szabadságnak egyenlőre annyival nevezném, hogy nagyon élvezem az utazást, és tényleg minden nagyon vagány, viszont nem alszok valami túl sokat, és egy nagy a pörgés, és mindig korán kellett kérjek valamilyen repülőhöz, úgyhogy hát igen, nem éppen egyszerű túra, de mindenképpen élvezetes. És a középkorban ez volt a világ legnagyobb városa. 9. században kezdték el építeni, és egész a 15. századig építették ezeket a templomokat és ezt a várost, aminek Angkor volt eredetileg a neve. Úgyhogy, ahogy mondtam, Angkor a város neve is, Wat pedig templomot jelent, de itt több száz templom is található. Ezek persze hindu templomok. Úgyhogy ezt fogom ma megnézni. Hát sikerült korán reggel ide érkeznem, úgyhogy igen, ezért is még karikásabb a szemem, hogy korán keltem. De ez kötelező volt, ugyanis hát most ezt nem tudom, de több hektáron fekszik ez a hatalmas ókori város, és délután 5 órakor már zár a park, úgyhogy addig muszáj lesz az egészet bejárni, és holnap már távozom innen, mert ezen kívül nincs más látványosság itt a környéken. Úgyhogy innen majd megyek át másnap Phnom Penhbe, ami Kambodzsa fővárosa. Amit még tudni kell Kambodzsáról az, hogy francia gyarmat volt. Hát tegnap gondoltam, hogy simán hazasétálok a városközpontból, és a térkép szerint 17 perc lett volna csak gyalog, az a 17 perc az semmi. Szóval mondtam, az simán meg lesz, és akkor így kiértem egy olyan utcába, ami egyébként a város központtól kb. Ilyen 2 percre volt, hogy se közvilágítás, semmi, földes út, és kutyák így sétálgattak össze-vissza. Én nem akartam letesztelni, hogy mennyire veszélyesek ezek a kóbor kutyák, vagy mennyire nem. Úgyhogy hát inkább visszafordultam, most jó lenne lehet, hogy Kambodzsában nem megharaptatni magam valami veszett kutyával. Főleg, hogy például a sürgősségi ellátás nincsen, csak a fővárosban, az egész országban. Tehát nem annyira emelkedett az egészségügyi szintje a városnak. Úgyhogy hát visszatértem, inkább visszasétáltam azt a 2 percet a városközpontba. De mondom, igazából ott volt, tehát 2 percet mentem éppen csak a hotel felé. És akkor véleltem egy ilyen tuk-tukot, ami elhozott a hotelhez. Csak hát ezt is utálom, mert ugye a helyieket
olcsón viszik, vagy megvan a saját közlekedési eszközük, jön a turista, akkor egyből most vitt engem, 17 perc gyalog, gondolhatjátok, hogy mennyi letett ezzel a tuk-tukkal, $2. Mondom, de most olyan miért? Tehát nyúzzák rendesen a turistákat. Ez abban is megnyilvánult, mikor jöttem be a reptérről. A reptér olyan 15 kilométerre volt, igen, most már emlékszem, és $25 kértek el. Én próbáltam alkudozni, és elég jól is vagyok az alkudozásra, mert ja, már hozzászoktam. Viszont mindenkitől annyit kértek, és ez egy fix ár volt, tehát senki más nem akart elvinni. Nyilván nem ülök be az első taxiba sem, hogy na most akkor ez ennyit kér, csak akkor azt ki is fizetem egyből. Tehát drágább 1 kilométer taxi Kambodzsában, mint Németországban. Tehát ez valami hihetetlen, ez nagyon meglepett. Ja. Aztán itt a központban is az ételek árai kb. Hát szinte Németország áron voltak ilyen $8-10 egy étel, vagy ilyesmi. Aztán persze nem mentem az ilyen nagyon turistás helyekre, hanem beültem egy ilyen öreg néninek a vendéglőjébe, és akkor ott kértem egy levest, egy másodikat, meg egy kicsi sört, és ez az egész került $3. Tehát kb. 1000 forintot fizettem ezzel az egészért, 15 lejt. Na hát ez mondjuk összejön, hogy mindig találjuk egy helyi vendéglőt, ahol a helyiek esznek, és akkor ott még elbeszélgetek a helyiekkel. Hát akkor menjünk be és nézzük meg a templomot. Hát lassan közeledünk a főbejárathoz. Addig meg kell említenem, hogy csak is lefedett vállal és lefedett térdel lehet belépni a templomokba, mint ide az egész parkba. Ami azt jelenti, hogy meg fogok ma sülni, nem is hosszú farmernadrágba jöttem. Másik alternatíva az lett volna, hogy keressek valamilyen vásárba egy olyan hosszú, hát hogy mi szoktuk volna, ilyen halászgatját, ami fedi a térdet, de azért nem teljesen hosszú nadrág. Aztán végül is erre nem volt időm, de hát szerintem túlélem. 32 fok volt tegnap délbe. Most reggel csak 21 fok volt, de gondolom ez csak ilyen reggeli lehűlés. Hát, ahogy bejöttem a parkba, rengeteg túravezető felajánlkozott, hogy majd ő elkísér és elmesél nekem minden szikla, minden egyes pont történetét. Hát ezt inkább elutasítottam. Nagyjából tudom én a történelmét a dolgoknak, meg van pár kiírás is egy-egy bizonyos templom mellett. Az nekem teljesen elegendő információ most, hogy hanyadik Khmer király melyik században építette, és hogy konkrétan milyen csaták zajlottak, és a többi az ilyen nagyon részletes beszámolók annyira nem érdekelnek. Ez egy ilyen ókori fürdőhelyiség volt itt. És mint ahogy látjuk, erre rájöttem túravezető nélkül is. A másik dolog, mikor már az ember kifizette a borsos árat, $37 kérnek kambodzsaiak belépőként, mondjuk ennek 50%-a állítólag egy gyermekkórház számára megy, de most ez tényleg így van, vagy nem? Nem tudom. És akkor még fizessen ki $20 kértek ezek túrvezetésként. Get on you, then I have no room.
És természetesen itt is a kínai turistából van a legtöbb. Itt ricsajoznak, kiabálnak. És ha tetszenek az utazási videók, akkor érdemes feliratkozni a csatornámra, mert rengeteg vlogot fogok még felposztolni, és érdemes bekapcsolni az értesítéseket is. Még azt olvastam, hogy rengeteg a fake tour guide, vagyis akik csak megjátszák, hogy értenek az ókori város történelméhez, de közben nem. És akkor pár blablával körülvezetnek és elkérnek utána egy csomó pénzt. És amit még hallottam, ami még jobban sokkolt, hogy vannak fake szerzetesek is, tehát műszerzetesek, akik azért kérnek, felvesznek valami szerzetes ruhát, közben nincsenek is úgymond felszentelve, bármit is jelentsen ez a buddhista vallásban, és aztán pedig ők is elkérnek nem tudom annyi pénzt, hogy ezt rácsózzanak, vagy megáldjanak, meg mit tudom én, imádkoznak érted, meg ilyen. Volt egy olyan lehetőség is, hogy hőlégballonnal megnézni fentről Angkor városát. Hát az olyan $300 került volna. Ott egyelőre maradok a földön. A Phnom Bakheng nevezetű templomba megyek, ez is a Angkor része, viszont kellett egy kicsit gyalogolni hozzá. És pedig egy ilyen erdős részen keresztül kanyargok fel a dombtetőre, ugyanis ott található ez a templom. Amit fontos tudni Kambodzsáról, az az, hogy ez a taposóaknák országa. Világon itt van a legtöbb taposóakna még mindig, ami hát nem vicces, sajnos havonta legalább 15 sérülést jelent az ország lakosainak. Turisták általában nem sérülnek meg, ugyanis ezek a taposóaknák inkább vidéken vannak, de az ilyen kitaposott ösvényekről nem annyira érdemes letérni. Ennek az indoka, hogy a 70-es években a kambodzsai, tajföldi, vietnámi háború során rengeteg taposóaknát rejtettek itt el, és még mindig nem került elő az összes. Nyilván az ilyen turista helyeken fémdetektorral kivizsgálták őket, de még mindig rengeteg a halálos áldozata is, és ezek simán felrobbannak. Azért a legtöbb az csak ilyen sérülés, és már kicsit elavultak ezek az aknák. És akkor erről az jut eszembe, hogy Mucsi Zoltánt biztos ismeritek, rengeteg vígjátékban is szerepelt. Tóth János című sorozatban, főszerepben éppen megy haza, és egy dán lakóra talál, aki alvéletben megkapta a lakást, és a kezében egy kézigránáttal játszadozik, és akkor azt a felvilágosítást kapja Mucsi, mármint Tóth János, hogy most jött haza Kambodzsából, most utazott Budapestre Kambodzsából ez a dán turista, és ezért van nála ez a kézigránát, mert hogy ott találta. És akkor megkérdezi Mucsi, hogy és elhozta 8 kerbe szétszerelni. És ez már Phnom Bakheng templom romjai.
Ide már nem sok turista mászott fel. A domb csak 60 méteres, azt írták, de eléggé szerpentines volt az út felfele. És most már megy a hőség is. És a kötekpénzt itt hagyták, és senki sem nyúl hozzá. Nagyon jó, turisták nyilván nem fognak. Azt vettem észre, hogy azért a kambodzsaiak eléggé eltúloznak bizonyos dolgokat azért, hogy minél több turistát ide csalogassanak. Például erre a Phnom Bakengre azt írták, hogy gyönyörű kilátás nyílik az egész Angkor városra. Most hát innen a domb tetejéről konkrétan csak további erdőt látok, és talán ott a távolban az a csúcs, ahol az előbb ott voltunk. Szóval elég sokat gyalogoltam idáig, olyan 4 kilométert. Egyébként nem lehet rálátni az egész Angkor városra, tehát ez erős túlzás volt. Jó, hogy a turizmusból élnek meg, de azért őszintességet lehet, hogy a turisták is értékelnék. Itt nagyon aranyosan raktak egy napernyőt is ennek a hindu istennek. Ha jól tudom, akkor ez Nandi, úgy hívják. A Phnom Bakeng nem volt annyira látványos, de indulok a következő pontjához, Angkornak. Lássuk, az milyen. Érdekesek ezek a poke face-ek itt. Kambodzsában őshonos a tarantula, és itt is tele van az egész erdő vele, itt nem annyira ajánlatos sétálgatni. Ami még nagyon érdekes, hogy tegnap is láttam az utcán, akkor nem fotóztam még le, mert rengeteg nagy volt a tömeg, és ott tolongtak, úgyhogy nem találtam egy jó szöget hozzá, de a kambodzsaiak eszik a tarantulát, tehát kisütik csípős szószban, és úgy tálalják. Na, hát ezt nem fogom kipróbálni, de amíg találkozok vele, akkor mindenképp lefotózom, vagy majd belefoglalom az egyik videóba. Még lesz rá lehetőségem, ugyanis összesen 6 napot töltök Kambodzsában. Vagy igazából 5 és felett. És ha már az ételeknél tartunk, akkor egy másik nagyon furcsa étel a balut, ami kacsatojásból kievett kacsa embrió. Nem tudom, ki az, aki ezt meg tudja enni, viszont ezzel kapcsolatban beszélgettem egy helyivel, és ő azt mondta, hogy nem esznek ilyesmit. Ez nagyon extrém volt. Hát én konkrétan rágoogoloztam, hogy mik a kambodzsai jellegzetes ételek, és ez is köztük volt, úgyhogy azért is kérdeztem azt, honnan szedted ezt, de mi nem eszünk ilyesmit. Hát lehet, hogy más környéken, vagy más régiókban, Kambodzsában előszeretettel fogyasztják, de itt Siem Reapban nem. Abból a szempontból érdemes volt ide eljönni, kicsit nyugisabb, kicsit kikapcsolódtam. Tényleg ott a főtemplomnál, ahol először videóztam, ott rengeteg volt a turistát lenyúzni próbáló helybeli, és nem lehetett lépni. Egyfolytában jöttek, hogy sir, taxi, tuk-tuk, water, coconut, kókuszdió, minden, amit csak akarsz, tour guide, mindent sóztak rá, de egy 2 percenként jöttek oda hozzád piszkálni, az annyira nem volt jó. Úgyhogy igen, meg az a tipikus helybeli kiejtésű még a hello se ejtik ki úgy valamennyire nyugatiasabban. Na de hát sajnos szegény ország, úgyhogy megértem őket is, hogy nagyon rá vannak mászva a turistákra, de sajnos a turistának ez meg túlságosan sok,
Mert pont gondolkoztam, hogy veszek egy kókuszdiót, de miután már 20 oda túlultak, hogy vegyek tőlük egy kókuszdiót, akkor már inkább úgy voltam vele, hogy inkább nem veszek semmit. Úgyhogy lehet, hogy mindjárt itt valami elhagyatottabb helyi ilyen üzletben, vagy büfében, vagy vendéglőben, vagy hol veszek valami frissítőt, mert kicsit már sok ez a hőség így hosszú nadrágban. És akkor sikerült is beszerezni a friss kókuszdiót. Ezt szeretem még, mikor Dél-Ázsiába jövök, hogy csak így az út szélén be lehet vásárolni friss, egzotikus gyümölcsökkel. Ez jó frissítő most, szerencsére hűtő doboza is volt a nőnek, úgyhogy jó hideg kókusztej. Ez a templom is gyönyörű. Hát, ahogy látom, itt már elefánt taxi is van. Most érünk be Angkornak a második részére. Majom csak úgy gyalogol itt át az úton. Hát ez a Bayon templom. 12. századból, úgy képzeljétek el. Minden egyes toronyba egy emberi arc van belevésve, ami még mindig látszik, valamennyire kivehető az évszázados kopások után is. Поэтому никто не будет с правой стороны, да, управляет. Нет, государство, ну, голова государства нет. Давайте, мы не знаем, как Vannak elég kemény kambodzsai túrvezetők is, az egyiket spanyolul hallottam beszélni, ez meg most rosszul beszélt. Az nem semmi, hogy megtanulnak ilyen kemény idegen nyelveket, ami teljesen más, mint az ő nyelvük. De biztosan fellendíti a keresetüket ez, hogy ennyi nyelven beszélnek. Na, azt majd várom a kommenteket, hogy mennyire tetszett nektek ez a videó. Szerintem gyönyörűek ezek a khmer romok, és tényleg, hogy ennyi évszázadon keresztül fennmaradt ez a hatalmas, óriási. Így néz ki a templom belseje. Tiszta labirintus. Úgy érzem magam, mint valami kincskereső filmben lennék. Elveszett terekék fosztogatói, vagy valami hasonló. Ezek denevérek lehetnek.
Most annyira nincs kedvem összetalálkozni egy bőregérrel. Volt merszem megint ide egyedül bemászni. Többi turista nem tudom, hogy hol van a bejáratnál, láttam egy csomót fotózkodni, de itt egyet se látok. Hát fent így néz ki. Ez pedig bent a templom szentélye. Ez pedig a Bapun, ez volt Angkor ősi városának a hajdani központja. Ennél sokkal magasabb volt ez a templom. Ennyi maradt fent belőle. Eredetileg 83 méter magas volt. Most azt képzeljétek el, hogy 12. században hogyan építettek egy ekkora hatalmas épületet itt. A Khmer királyságba, akkor úgy hívták. Kambodzsa hivatalos nyelve és a Khmer. Ez pedig itt a Phimianakás, 10. századbeli rom. Ez volt régen a Khmer királynak a palotája. Ennyi maradt belőle. Sajnos itt felmenni nem szabad, annyira rossz állapotban van. Igen, ez, ahogy mondtam, hatalmas terület, most már, ha jól számolom, 4 órája gyalogolok, és még kb. A negyedét, hogyha bejártam. Itt egy újabb térre bukkanunk. De több teória is van, hogy konkrétan ez a tér, ez mire vonatkozik. Ez a Terrace of the Leper King, ez nem tudom konkrétan mit jelent, de talán leprást jelent a leper, nem tudom. Itt a jegyzetek közt az van a telefonomban, ahol beszoktam a térképen könyvjelzőzni, hogy hova fogok majd elmenni, mint például ezt a helyet is. Ott az áll, hogy 2 elmélet van, az egyik az, hogy a halálistenségnek készült ez a régi tér, a másik elmélet pedig az, hogy tényleg volt a 12. században egy leprás király, és az ő tiszteletére készült. Két végig ilyen meredek lépcsők voltak, úgyhogy eléggé megtorláztatott ez a mai túra. Közben azért hidratálom is magam, úton útfélen árulják a kókusztejet, meg a vizet, meg mindent. Folytában kiabálnak, hello, hello, sir! Az agyamra mennek olyan ez az idióta akcentussal. És mint hogyha nem látnám őket, hogy árulják a vizet. Hogyha akarok inni, akkor oda megyek, de egyfolytában, de sir, gyere, igyál egy vizet, gyere, igyál, nem tudom, mit. Jó van, látom, hogy van. Ez is a térhez tartozik. Be kellett menni egy ilyen labirintus-szerűségbe. Amint ilyen folyosókon kell járni.
Itt biztos van legalább 1000, hanem több ezer ilyen kicsi faragott szobrocska bent, mely sziklába faragott. Hát ez pedig ilyen grafikákat árul, rajzokat. Kevés az a turista, aki vesz is valamit, úgyhogy annyira nem érhetnek meg belőle, az az igazság. Úgyhogy eléggé sajnálom őket. Az például az ilyen büdzséutazó, mint én, aki előre lehet tervez mindent, és odafigyel a költségekre, az nem szokott ilyen hülyeségekre költeni, idézőjelben hülyeségekre, hogy ilyesmiket vegyek. Persze szoktam szuveníreket és ajándékokat venni, de azt is általában megnézem, hogy ne pont a turista látványosság mellett, mert ott a legdrágább, hanem például bent a városban egy piacon, vagy valami, ahol még lehet alkudni is az áron. Ez pedig a Pali-Lai templom. Adtak egy kis kókuszdiót is a Buthának. Legyen, nagy kiszáradjon ebbe a hőségbe. Ez pedig a templomnak a 12. századbeli része. Ez itt pedig a győzelem kapuja. És innen is eltűntek a szobroknak a fejei, de ez volt az eredeti elképzelés, végig a híd mentén szobrok álltak. Különösen érdekes ez a sárgás-vöröses színe a homoknak, a pornak, ami az út szélén van. Ugye említettem, hogy Angkor a legnagyobb turista látványosság itt Kambodzsában, de ez még hozzá szeretném tenni, hogy ez az ősi város rajta van a kambodzsai zászlón is, ennyire fontos és ennyire nemzeti szimbólum, jelkép ez az országnak. Most itt vagyok egy másik templom, 12. századbeli templom romjainál, ami így az erdő közepén van, úgyhogy teljesen lenyűgöző látványt kelt. Hát lassan kifogyok a turista látványosságok megtekintéséből itt Siem Reapba. Igazából mindegyik ugyanúgy néz ki, ezek a romok, de mindegyik valahol máshol és valami különleges vonása van, úgyhogy igazából nem unja meg az ember. Most mindjárt ellátogatunk egy másik templomhoz, aminek egy hollywoodi jellegzetessége van. És akkor megérkeztünk az utolsó romhoz, amit ma meg fogok nézni. Kb. Ennyi elég volt belőle, mert tényleg, ahogy mondtam, mindegyik kicsit más, de azért igazából mindegyik ugyanolyan. Most már szétszakad a lábom, kb. Olyan 20 kilométert jártam le reggel 9-től a hőségben, meg ilyen dzsungeleken átvezető aszfaltos utakat, úgyhogy balra-jobbra dzsungel, de én gyalogoltam. Sokkal érdekesebb volt így, mert pár dollárért elhozott volna egy tuk-tuk, úgyhogy egyik templomtól a másikig, aztán egyfajtában követett volna, de abban mi lett volna a kaland. Szóval a tuk-tukozást azt majd hagyom a városba való visszatéréshez. A város az 8 kilométerre van, és azt már tényleg nem fogom most már legyalogolni, főleg így, hogy a lábaim, mint mondom, szétszakadnak. Most hát ez a Thap Rom templom, ahol éppen vagyunk, és ez azért érdekes, mert Angelina Jolie, ahogy mondtam, hollywoodi jellegzetessége van ennek a dolognak. Angelina Jolie 2001-ben itt forgatott egy ilyen
kincskeresős filmet. Nem emlékszek már rá, hogy mi volt benne, de nagyon rég láttam. 2001-ben forgatták, és Lara Croft, lehet, hogy ismeritek, nem tudom már mi a magyar címe, Lara Croft Tomb Raider, ez volt angolul a címe a filmnek. És azért jön a legtöbb turista, mert szeretne pontosan ugyanott pózolni, készíteni egy fotót, ahol Angelina Jolie is megjelenik ebben a filmben. Tehát főleg emiatt látványos legtöbb turista számára ez a Taprom nevezetű templom, mivel Angelina Jolie itt forgatott. Na nézd meg kicsit közelebbről át, hogyha van más szépsége is, nem csak az, hogy itt volt a filmsztár. És ez az a fa, az a bizonyos fa, ahol Angelina Jolie pózolt, ezért állnak be annyian alá. Hát nem tudom, nekem a fa jobban tetszik. Nagyon vagányan, hogy ránőtt itt a romokra. Kíváncsiak, hogy kiírták-e valahol a kambodzsaiak, hogy na ez az a fa. Egyébként nagyon jót tett a kambodzsai turizmusnak ez az Angelina forgatás, mert azt olvastam, hogy azután egyre többen jöttek ide Kambodzsába, nem is tudtak arról, hogy olyan romok vannak itt, és ilyen látványosságok vannak Kambodzsában. Ez is nagyon szép. Hatalmasak ezek a fák. Hát nem csodálom, hogy itt forgatott egyébként, mert nekem ezt tetszik a legjobban egyenlőre. Ez az angkori rom a rengeteg közül, amit ma megnéztem. Elolvastam, van azért elég sok befektetés a kambodzsai kormánytól ebbe az egész üzletbe, ugyanis nem nézett ki mindig ilyen jól Angkor, az ősi város, hanem elég sok pénzt fektettek bele, hogy renoválják, restaurálják. Hát inkább restauráció a megfelelő szó hozzá. Nem biztonságos környék. Ezek a kövek bármikor a fejemre esetnek, és akkor ezt a videót már nem fogjátok látni. És akkor most keresek majd egy tuktukot, hogy bevigyen a városba. Kb. A felét tudtam megnézni Angkor ősi városának. Az elején csodálkoztam, hogy miért van olyan lehetőség is, hogy 3 napos úgymond bérletet lehet váltani, amivel 3 napon keresztül lehet járni a romokat és a templomokat. Hát most már tudom, de ki az az őrült, aki 3 napon keresztül tudja ezeket nézni, nem tudom. Ki az, akinek annyira tetszenek. Hát esetleg, hogyha többször visszajön az ember, és akkor jövőre megint itt eljönnék Kambodzsába, akkor megnézném, amiket most nem néztem meg, az egy másik dolog. De most, hogy 3 napon keresztül végig itt a romokat járjam, az nem tudom, kicsit unalmasnak tűnik. Hát, meglátjuk, mennyit fog majd lenyúzni a tuktukos be a városba. Idefele ilyen Grab applikációval hívtam magamnak egy tuktukot. Az hasonló az Uberhez, és akkor ott megvan a fix összeg a kilométerre, akkor nem vernek át. Az biztosabb, csak most nincsen wifi-m, szóval nem tudok megint így applikáción keresztül hívni, de majd valahogy kialkudjuk, hogy kb. Ugyanannyi legyen, mint a befele út. Hát végül is $7 egyeztünk meg, de hát elég hosszú üzletelés során először 12-t kért, úgyhogy nehéz volt
lealkudni. Tehát ez van, és nincs mit tenni. Mégis én is messzebbre jöttem, mint ahol eredetileg elhoztak $4. Az eredeti hely, ahol leraktak, az olyan 3,5 kilométerre van innen, szóval fogjuk rá, hogy a $7 az belefér. Muszáj velük elakadózni, mert egyébként hatalmas pénzt elkének, mert többe kerül a taxi, mint Kolozsváron, vagy ilyesmi. Az is azért elég vicces, főleg, hogyha az ember egy ilyen rossz ketreccel megy, azért nem akar kiadni érte rengeteg pénzt így egyből. A lényeg az, hogy menjek még a városba és egyek valamit, mert reggel óta már úton vagyok, de mindenképp megérte szép feladatunk volt. Wat Pomrat, ennek a gyönyörű hindu templomnak a neve. Most már benn vagyunk a városba. Érdekesek ezek a buxusbokrok, vagy nem tudom mi a jó ég ez. Szarvas alakúra vágott bokrok. Hát aki ezt az írást meg tudja tanulni, az előtt le a kalappal, főleg, hogyha európairól van szó. Igen, a hinduk nagyon szeretik a chili vilit. Utolsó templom, amit ma meglátogatunk, pedig a Wat Bo. Gyönyörű épület. Közben itt mennek a szerzetesek. Hát ez őrület, mi van ezen az utcán. Hihetetlen ekkora tömeg, zsibaj. Angkor az egyik helyi sör, amit készítenek itt. Hát hihetetlen milyen chili villire megcsinálták.
reggelt. Sajnos ma megint korán kellett kelljek, úgyhogy most talán még kialvatlanabb vagyok, mint ezelőtt. De szerettem volna lezárni ezt a videót még egy elköszönéssel és egy utolsó érdekességgel. Amit mondtam, Angkor ősi városához a legközelebb Siem Reap város van, ott lehet megszállni. Ott voltam én is. És a város neveinek van egy érdekes története. Siam, vagyis a mostani Thaiföld, a Sziámi királyság és a Khmer királyság, vagyis a mostani Kambodzsa között rengeteg háború és harc dúlt. És volt egy nagyon emlékezetes csata, pontosan itt, a Angkor ősi városához közel, és a kambodzsaiak nyertek, tehát a Khmer királyság, és onnan jött ez a név, hogy Siem Reap, ami konkrétan azt jelenti, hogy itt vertük meg Sziámot. Tehát kicsit agresszív név, ez nem tudom, hogy a thaiföldiek, hogyha ide utaznak város nézni vagy turistáskodni, akkor mennyire veszik ezt jó néven, hogy ezt a várost ezt így hívják, de hát, hogyha ők ennyire büszkék rá, akkor miért ne nevezhetnék el erről. Most a fővárosba igyekszem, Kambodzsa fővárosába, Phnom Penhbe, és majd meglátjuk, hogy lesz onnan is utazófilm. Egyenlőre remélem azt, hogy élveztétek ezt a videót és tetszett. Tovább minden jót és szép napot mindenkinek, sziasztok!